Szakmai napon mutatták be a Nemzetközi Repülőnapi és Haditechnikai Bemutató programjainak egyes részeit augusztus 27-én. A kétnapos rendezvény szervezői és résztvevői számos légi és szárazföldi látványossággal várják a látogatókat. Érkeznek a kötelékek, érkeznek a bemutató csoportok, és gyakorlást hajtanak végre. Nagyon fontos tudni, hogy a biztonság mindenek előtt van egy ilyen repülőnapon, és mind a kötelékeknek, mind a szervezőknek meg kell győződni, hogy az, amit itt be fognak mutatni, az mind-mind biztonságos, ezért szükséges, hogy a gyakorlásokat végrehajtsák. Minden bemutatónak, minden köteléknek megvan ez az időjárási minimuma, amikor még meg tudja repülni a teljes programját, illetve a legtöbben készülnek rossz idős programmal, ami általában ugye nem annyira látványos, mert ugye a felhő nem engedi meg, hogy horizontál, vertikális manővereket hajtsanak végre, de a legtöbbjük készül ilyennel, és holnap nyilván, amikor meglátjuk pontosan az időjárást, akkor hozunk döntést arról, hogy milyen bemutatót tudnak repülni. Bár a hétvége rendezvényeit némiképp befolyásolhatja az időjárás alakulása, a repülőnap szervezői minden esetőségre felkészültek. Hát mindenképpen nagy druk, nem csak nekünk hajózóknak, hanem a teljes kecskeméti állománynak, illetve nem csak a kecskemétenek, itt azért nagyon sok más alakulatoktól nagyon sok magyar katona van itt, aki biztosítja ezt a rendezvényt. Úgyhogy ez mindenképpen nagy druk nekünk szervezőknek, és nagyon vártuk már, hiszen 8 év kimaradt. A 15 nemzet 35 géptípusának részvételével zajló eseményen a Magyar Honvédség valamennyi repülőeszköze megjelenik az égbolton, így természetesen a JAS-39 Gripen vadászgépek is. A griffmadarak dinamikus bemutatót is repülnek, az egyik napon Szentendrei Dávid százados, a másik napon pedig Majer Ignáté főhadnagy jóvoltából. Igen, a szombati napon Szentendrei Dávid kollégám fogja tartani az egyéni bemutatóját, vasárnapi napon én. Hát körülbelül egy ilyen 9-10 perces programmal készültünk. Én már idén a harmadik éve tartok bemutatókat, és próbáltam idén is kimondottan a kecskeméti repülőnapra egy-két újítást belevinni a programomba. Rengeteg infracsapdát fogok alkalmazni, hogy látványosabb legyen a programom, illetve ilyen szárnyvégi füstgenerátorral is színesítjük a dolgot. A repülőnap nem csak az ide látogatók, de a katonák számára is különleges ünnep. Hát nagy megtiszteltetés, hogy hazai közönség előtt repülhetünk. Nagyon régóta vártam erre a pillanatra, hogy örülök, hogy részese lehetek, és nyilván nagyon nagy élmény, hogy hazai közönség előtt mutathatjuk be a tudásunkat, és remélem, hogy élményt fogunk okozni a kedves vendégeknek.